Aki vétkezik teremtője ellen, orvosok kezére kerül. Biztosan te is hallottál már hasonló igehelyeket, a bűn zsoldja, a halál, menj, de többet ne vétkezz, hogy gonoszabbul ne járj, mint a mostani állapotod. Tehát hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy a bűn valami teljesen megfoghatatlan dolog, és a halál az teljesen távol áll tőlünk, és csak a végleges sírba hullást jelent. Nem. Most elmagyarázom azoknak, akik a tudományos megfogalmazásokat szeretik, illetve nem csak azoknak, hiszen én is szeretem pontosan tudni a dolgok miben létét és miértjét, és mi sem egyszerűbb. Tehát mi a bűn, mi a vétek? Nem a lelkünk szavát követni, nem azt élni, amire elhívva vagyunk. Tehát nem az életet éljük, hanem a halál fele tartunk. Miért? Amint az ember elvét valamit, elkövet egy bűnt, megjelenik a bűntudat. A bűntudat miben nyilvánul meg? Szimpatikus idegrendszeri túlsúlyba kerül az illető, ami nem más jelent, mint az üs vagy fus, az üldöztetettségnek a pszichés, idegi érzete, állapota. Tehát ellentéte a paraszimpatikus idegrendszeri túlsúlyi állapotnak, amikor az emésztés, a nyugalom és a regenerálás történik. Jó? Mikor követel bűnt az ember? Igen, nem azt teszi, amit a lelkiismerete diktál. Jön a bűntudat, szaporas szívverés, légzés, félelemérzet, mondják, hogy aki bűnös, akkor is üldözve érzi magát, amikor nem is követi senki, stb. Szimpatikus idegrendszeri túlsúly állapotában ugye a testnek a kémiai egyensúlya a helytelen légzés miatt megborul, az állandó szimpatikus idegrendszeri túlsúly miatt folytonos alert, ahogy az angol mondja, tehát egy ilyen élénk vész üzemmódba kerül, nem történik regenerálódás, nincs pihenés, nem működnek megfelelően az életfunkciók, csak a nagyon-nagyon szükségesek dolgoznak, amik a menekülést teszik lehetővé. Tehát egy fokozott állapot. Ergo a test szépen lassan elkezd meghalni. Ilyen egyszerű a bűn, zsoldja, a halál. Hála a jó Istennek, nagyon könnyen föl tudod ismerni ezért, hogyha vétettél, rosszul érzed magad. Ne várd meg, kérlek, amíg beteg leszel, én megvártam. Igen, hogy lehet ezt orvosolni? Orvosolni sokféleképpen, gyógyítani egyféleképpen. A sok orvoslással csak annyit érünk el, hogy talán megnyújtjuk ezt a szenvedést, eltereljük a figyelmünket a megtérésről. Hogyan? Elkezdünk nyugtatókat szedni. Meg is nyugodtunk. Ó, hát semmi gond. Elkezdtünk antidepresszánsokat szedni. Ó, hát nincs is probléma, hát már jól érzem magam. Aha, ja, jól érzed magad. Egy idő után a sok nyugtatótól kétszer olyan rossz lesz az állapotod, mint amilyen volt, hogyha csak akkor elkezdted volna gyógyítani magadat, lelked segítségével, kérve a jó Istent, hogy segítsen, kegyelmezzen neked, hogy többet ne vétkezz, és utána köszönd meg, hogy meggyógyított téged. És próbálj a helyes úton maradni, az igazság útján maradni. Jó Isten alatt értem az igazság lelke. A béke, örök nyugalom, boldogság lelke. És akkor persze mondhatod, hogy csak kiégtél. Persze kiégtél. És ezt is le tudom fordítani kémiai, orvosi, tudományos, mit tudom, milyen nyelvre. Amikor az ember a boldogságot hajtja, dopamin reakciót vált ki az agyában, pornó, kaja, drog, alkohol, szerencsejáték, sorozatok, és a többi. Na most ez a túlzott dopamin jelenlét pont az ellenkezőjét váltja ki, ugye a szervezet homeosztázisra törekszik, ergo a túlzott dopamin stimulusok után teljesen elveszi a te saját dopamin termelésedet. Tehát az alapvető normális dolgok, amiktől boldogságra juthatnál, nem örömre, azok se fognak boldogságot okozni.
Tehát ne az örömöt keressük, ne az élvezetet, hanem a boldogságot, ami egy egyenletes, mélyebb, higgadtabb, tartósabb boldogságérzetet ad. Tehát az inkább ezt a szerotonin kiválasztódását jelenti. De hagyjuk is a tudományt, lényegtelen, hogy van. Arany közép a lényeg, a lelkiismeret szavának követése, és Jézus szavának követése, az igazság szavának követése. Egy mondat, egyetlen egy. Tedd meg másokkal azt, amit szeretnéd, hogy megtegyenek veled. Ámen.